Egyszer egy török pasas beledobott egy 6 méteres fáról a folyóba. Én olyan gyerek voltam, hogy nagyjából mindig mindenre nemet mondtam, ami új dolog. Egyébként mai napig így vagyok vele, hogy nem azt mondom, hogy félek új dolgokat kipróbálni, de én nagyon szeretem a biztonságos utat. Közben amúgy nem is, nem tudom. Milyen ember vagyok én? Szóval például, amikor elmentünk cirkuszba, és volt bocsánat, beteg vagyok megint. És volt lehetőség arra a végén, hogy fölüljünk az elefántra, akkor én mondtam anyának, hogy nem. És anya megmondta, hogy de, hát soha, lehet, hogy soha életedben nem lesz többet ilyen alkalom, hogy közel legyél egy elefánthoz, ráülhess ráadásul, én megmondtam, hogy nem. Aztán utána jól megbántam. Bár amúgy meg most így visszagondolva szegény állat, remélem, hogy jól bántak vele. Meg például a filmekből is, hogyha egy filmet nagyon szeretek, képes vagyok újra nézni, vagy 100-szor, 200-szor, 1000-szer. Nem viccelek. Az ételeknél is ugyanígy vagyok. Nagyon ritka, hogy én új ételt próbáljak ki. Szóval ezáltal, amikor mi a családdal Törökországba úgy döntöttünk, hogy elmegyünk raftingolni, arra egyébként igent mondtam, bár fostam rendesen. De mivel mindenki ott volt, anya, az egész család, gondoltam, baj nagyon nem lehet. Ha, akkor mindannyian. Mondom, akkor meg. De aztán volt egy ilyen kis megállóhely, ahol megpihentünk, kiültünk a folyónak a partjára, és szabad foglalkozás volt, eszem, iszom, dignom, dánom. És ahogy ott tücsörögtünk, elkezdtük észrevenni, hogy egyszer csak egy ilyen baromi magas fáról elkezdenek leugrálni emberek a folyóba. És először természetesen mit mondtam rá? Azt, hogy ki van zárva. Anya is mondta, hogy ő se. Úgyhogy leültünk egy fa tövébe, és néztük, ahogy az egész család, meg a családi barátok is, mindenki egyfelé és ugrál le erről a fáról. És anya természetesen mondogatta nekem, hogy biztos. Többször nem lesz ilyen lehetőséged az életben. Amúgy ott meg kezdtem rájönni, hogy amúgy anyának kb. Mindig igaza van, mindig megbánok mindent. Mondom, jó, tudod mit? Nagy nehezen, mondom, felmegyek, baszod. Na hát ez az egész úgy nézett ki, hogy volt egy hatalmas fa, rászereltek ilyen apró fa lépcsőfokokat, és 6 méteren elhelyeztek egy ilyen pici fastéget. Nem tetszett. De már elindultam, és amúgy néha azt éreztem, hogy ezt most végig tudom csinálni, ez jó lesz végül is. Vízbe esek, nagy bajom nem lehet, láttam, hogy mindenki túléli, mondom, miért pont én lennék az, aki nem. Amúgy viszonylag gyorsan